Hát sok szeretettel köszöntök minden nemzettársamat és bajtársamat, aki ezen a szép téli délelőttjén áldozott az idejéből arra, hogy eljöjjön és itt közösen velünk együtt megemlékezzen a magyar mártírokra és hősökre. Külön köszöntöm veterán bajtársunkat, aki ha nem is résztvevője, de még szemtanúja lehetett az akkori időknek és eseményeknek. Én azt gondolom, hogy múltunk nélkül jövőnk sincs. És tudom, hogy mindenki, aki itt van, ezzel egyetért. És az a legnagyobb küldetésünk, hogy ezt amennyire csak tudjuk, elültessük a magyar társadalom és az utódaink, egyáltalán a magyar jövő letéteményeseinek a szívébe, lelkébe, mert különben nem várhatjuk, hogy legyen semmilyen jövő, nemhogy magyar jövő. Ezt az áldozatot, amit meghoztak őseink, nemzettársaink, a legmélyebb tisztelet hangján kell, hogy kezeljük, és kell, hogy megemlékezzünk róla. Mert nem voltak restek az életüket se, ugye a legnagyobb, a legvépsőbb áldozatot is hozni a hazájukért. Vajon hányan lennének ma erre képesek? Mementója ez az egész jelenlegi korunknak, hogy mennyibe becsüli a magyar állam, a Magyarország a saját fiait, a saját katonáit és hőseit, akik feláldozták az életüket is érte. És ennyit kaptak cserébe. Ezt a torzót, ami ugye az 56-os hősökhöz lehet csak méltó, és ezt a rövidke feliratot. Itt Budapesten, a magyarok fővárosában. Hát hol élünk? Amikor ugye a Dohány utcai zsinagógára 10 milliárdokat lehet kifizetni. Amikor Lázár János ugye a 2014-et a holokauszt emlékévé minősíti, és elvárná, hogy a jövendő generációk csak úgy nőhessenek föl Magyarországon, hogy a saját személyes bűnbánás az identitásuk részét képezi a 70 évvel ezelőtt állítólag elkövetettekért. Amihez ugye Magyarországnak, ha volt is, valami kevés köze volt. És nyilvánvalóan a nemzetközi elvárásra ezt akarják belénk verni, és a hamis bűntudatot generációról generációra belénk törni, belénk nevelni bűnös módon. El fog jönni az a pillanat, amikor minden magyar emberre szükség lesz újra, hogy egyáltalán megmaradhasson ez az ország, és megmaradhassunk mindnyájan magyarnak. Úgyhogy a hősi példa és a hősi emlékezet az erősítse meg szívünkben ezt az elszántságot, és kérek mindenkit, hogy álljon készre erre az áldozatvállalásra, amikor szólítja a kötelesség nemzeteit. Köszönöm szépen! Az akkori veszteség mértéke felbecsülhetetlen. A nemzet akkor egy óriási tördöfést kapott. Sajnos napjainkban folyamatosan csökken a magyarok lélekszáma. Igaz, hogy jelenleg egész más okokból és továbbra is fogy a magyar a Kárpát-medencében. A jelenlegi magyar társadalom mély, elsősorban tudati és lelkületi válságban van. Ennek egyik fő felelőse egyértelműen és kimondhatóan a rendszerváltás óta hatalmon lévő kormányok összessége. Sajnálatos módon napjainkban mély elkeseredettség és kilátástalanság uralkodik a magyar társadalom jelentős részében, aminek fő oka, mint mondottam, a jelenlegi idézőjeles nemzeti kormány és a többi úgynevezett rendszerváltás óta ügyködő kormány országunkat kiárusító és hazánkat eláruló politikája. Az, hogy ezen az elkeserítő állapoton valaha is változtatni tudjunk, és el tudjuk zavarni a bársonyszékből, majd felelősségre tudjuk vonni az árulókat, ahhoz a magyar társadalom tenni akaró rétegének az összefogására feltétlenül szükségünk van. Meddig tűrjük még, hogy a volt kommunisták utódai mindig új erőre kapjanak? Hát ennyire hiába való lett volna a Dankanyarnál elveszett 100 000-nyi magyar katona véráldozata? Meddig kell még szemlesütve fohászkodni a magyarok istenéhez, hogy segítsen meg minket? Ha
ha mi nem állunk fel végre, és védjük meg ősi földjünket, mint ahogy nagyjaink és az ő nagyapáink, nagyapjaik tették mindezt, mikor nagy volt az országra leselkedő veszedelem, akkor az Isten segedelme is kevés. A magyarok istenének fürkésző tekintete most újra ránk van szegezve. Újra össze kell fognunk, nagyon rövid időn belül új szövetségeket kell kötnünk, mert az időnk kevés. A mi harcunkat nekünk kell megvívni. Ezt helyettünk eddig senki se vívta meg, és ezután sem fogja megvívni senki. Ha az elkövetkezendő időkben nem egyenesedünk fel, és nem állunk ki magunkért, az ősi nemzetünkért, hitünkért, akkor végérvényesen eltűnhetünk a történelem süllyesztőjében. Ehhez kívánok minden nemzettestvéremnek és mindennapi apró harcaihoz, küzdelemhez is sok erőt, hitet és kitartást. Adjon az Isten! Hallgassatok meg egy verset Bújdosó Ágnestől, akinek hozzátartozója veszett a Donkanyarba. A vers címe Donkanyar. Derűbolyong bánat víraszt, az élakói ugyanazt a lidércálmot pergetik szemem elé, és én hajnalig űzöm a káoszt hangzavart, látom ismét a Donkanyart. Ez volt a borzalmak tele. Új népnek vagyok gyermekek, itt ezredéves átok ver, idegen kézben játékszer, hát kedve szerint csülcsavar, ez az átok szűr Donkanyar. Újraéled az iszonyat, az emlékek nem alszanak, mesél, mesél, ki visszatér, és már rám borul a messzi tél, csontkarjával gyötör sanyar, elém vetített Donkanyar. Az ismeretlen puszta táj, hol bőven aradt a halál, a fagyhalál, az éhhalál, farkas üvölt és undok sakál, még holtak húsába mar, kegyetlen gyilkos Donkanyar. Ártatlan lelkek kúsznak ott a szűz hóban, járatlanok az utak, semmibe vezet, az ismeretlen rettenet, dühött szél hóvihart kavar, rúdsírjuk leszel Donkanyar. Néha előragyog a nap, a csonkok térdre hullanak, felsejlik a halleluja, közéjük száll az ég ura, de a fagy inakat csavar, úr csak te lehetsz ott Donkanyar. Egybe folynak már a napok, gyomor kenyérért csikorog, kiről lerohadt a kabát, remény nélkül adja magát a hónak át, és csak hamar elnyeled őket Donkanyar. Megszűnik itt a múlt a jelen, a szenvedés időtelen, tudatuk lassan elapad, a hókristály arcukba csap, már senki semmit nem akar, nihil töltsére Donkanyar. Csak előre, aki megáll, átöleli a fagyhalál. Fagyott a kéz, fagyott a láb, az orr fagyottan csak levál helyéről, elgurul hamar, kínok háza vagy Donkanyar. Itt nincs segítség, nincs tanács, pőre talpon seron se más, nincs szél, nincs vágy, menetelés közben fakérget vág a kés, és nem érzik már csípős, fanyarú, keserű ízed Donkanyar. És mégsem győzöl teljesen. Kéz láb nélkül, sebb helyeken takarót hordva, visszajött pár élve maradt megtört lelkű hirdhozó gyászmagyar, élő csodák ők Donkanyar. Ezért éber az éjszakám, ne álmozod, te sem hazám. Ébredj és a múlt kárán okulj, vétkekbe vissza sose húj. Tisztállásd, mit rejt, mit takar, szemfedővel a Donkanyar. Nem szolga vagy, szabad maradsz, ha önmagadra számítasz. Büszke saját múltadra légy, példát erényeinkről légy. Kit nem más köppenyet akar, nem bír azzal a Donkanyar. Ne a különbséget keresd, fajod, bőrszíned, istened magánügy. Egység az erő, szabad csak az, ki egyenlő eséllyel indul. Halld magyar, ezt üzeni a Donkanyar. Az egyesülés hatalom. A széthúzás, ügyes alkalom, idegen kézért esdeni. Ma országot kell menteni, űzd el ki meg, hogy szétzavar, bús vége, lásd a Donkanyar. Hajnalodik, reménye még, s hitem biztat, tanulni még nem késő. Ezt a nemzetet múltra építve menti meg a nép, mely él és jövőt akar. Memento maradsz, Donkanyar. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok.